Sziasztok, Zsolt vagyok. A mai videóban a Detailnek az egyéves kerámia bevonatát fogjuk kipróbálni, pontosabban egyébként a grafén bevonatot, mert nem is teljes mértékben kerámia, hanem grafén. A terméket amúgy a diydetailing.eu-tól kaptam, viszont ez nem egy fizetett hirdetés, az őszinte olyan fogjátok látni és hallani, mint mindig. Majd kap a gépjármű egy mosást, az nem lesz ebbe a videóba benne, és utána pedig felapplikálom a technikát. Kétféleképpen lehet, van benne sima ilyen spray vagy szórófej, valamint lehetne csepegtetni is. Én most minden egyéb előkészítés nélkül, mert amúgy a kocsi körülbelül másfél hónapos, vagy másfél hónapja lett vásárolva újonnan. Tehát mindenféle extra előkészítés nélkül csak mosást fog kapni, semmi extra dekontaminálás, polír, meg kutyafüle, és meglátjuk, hogy milyen eredménye lesz így, és hogy meddig bírja. Valamint nem csepegtetni fogom, hanem szórófejjel fogom használni, majd későbbiekben valamikor kipróbáljuk még egy régebbi autóm felpolírozva kutyafüle. Úgyhogy kezdjük is! Got the neighbors sitting knocking on the floor. Got the neighbors sitting knocking. Got the neighbors sitting. Won't you sing out your frustration? Just say a word. Keep on staring at the pavement. God knows who hurt. You so. Change your heart. Ooh, your mind is a ghost town, echoing inside your walls, 5 feet underground now. Nothing's gonna save us from our doubts. Nothing's gonna make us spell it out. I don't wanna be the one who said, oh, I told you so. But I told you so.
No, fiúk, lányok, ez volt a DIY Detailnek az egyéves grafén bevonata. Baromi egyszerű volt felvinni, baromi egyszerű volt visszatörölni, még tényleg egyszerű volt kezelni, mint egy ilyen quick detailert általában. Gyönyörűen siklik a felület, és iszonyat fényt adott neki, és a vízlepergetése is nagyon jó. Szagra, hát ez a tipikus ilyen oldószer szaga van ugye ennek a szállító folyadéknak. Hogy meddig fogja így bírni, hogy semmi előkészítés nem volt, csak egy mosást kapott a kocsi, meglátjuk. 2026 április elején raktam fel, úgyhogy majd kérdezzetek. De mindezt leszámítva egyelőre nyugodt szívvel tudom ajánlani, jónak tűnik a cucc. Ezzel a videó véget is ért, tetszett, küldjetek rá egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, ha még nem tettétek volna, és nyomjatok a kis csengettyűt, így nem maradtok le én és ehhez hasonló videókról. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és kívánom, hogy legyen szép a napotok. Sziasztok!